Jó estét, kedves szakestezők! Nagyon örülünk, hogy itt lehetünk, mi vagyunk a Vendetta, köszönjük szépen a meghívást, vagyunk a Vend szám szerinti 2-es csapata. Hát gondolom az öltözékünkből egyértelmű, hogy hát mi valamiféle anarchista tüntetők vagyunk. Mi konkrétan a hallgatók jogaiért tüntetünk. Szeretnénk, hogyha nem lenne több vizsgott katalógus, mint ZH, és szeretnénk egy működő NEPTU-rendszert. Én vagyok Ben Fox, a csapatjelölte, és hát készséggel levenni a maszkomat, de félek, hogy az itt lévő tanárok ezt megtorolják. Úgyhogy ez nem fog megtörténni a Vend előtti utolsó napokig, hetekig. Addig is én a két kampuszt és a parlamentet összekötő föld alatti alagútban rejtőzködök majd. Szóval köszönjük szépen, hogy itt lehetünk, és join the revolution! Mit művelnek, adják abba azonnal! Tudják, hol vannak? Ez a világhűrű Gazprom szakes! És hogy néznek ki? Hol van a havai winterségek és a fűszoknyák? Öltözzenek föl rendesen és legyenek jók, ha tudnak! Köszönjük szépen! Sziasztok!